baszki. Én most gyors Tovább. közbeszólok, szerintem Igen. nyomok még most egy gyors pisi szünetet, mert Nagyon nem akarok gyorsan. az ugrálás, meg az örömbe behúgyom. Donétált Nagyon- 500 nagyon gyorsan forintot. nyom ki. Lemi elektromos Jó, cipőt. villám, Niagara lesz. Lattam István egyik videó. Hirtelen nem hallottam az elejét, na mindegy. Köszönöm a donétet, tehát tényleg bár... Guys! Nagyon közel van! Ne! Nem tudom ilyenkor mit kell csinálni, hallod? És megvan az 1 millió! Azt van! Mi a fasz? Hallottam, úgy osztam! Ez nagyon gyorsan jött! egy CZ donétált Ez 400 tud- forintot. hallod, Kínálni ennyien fogsz vártatok majd a csatorna feliratkozást? 10. születésnapjára van. Azt! Képet. Várj, mert nagyon... Nem tudom ilyenkor mit kell csinálni, mert ez egy ilyen életbeli egyszeri pillanat. Ott a számláló! Baszki, el van cseszve az egész! Na így! Nem, megint el van cseszve! Hú. 1 millió és 2000! Ennyien vártatok a feliratkozásra? Nem! Na várjál, mert füles nem tettem fel. Itt most megmutatom, hogy mi történt. Ég! 1 millió feliratkozó és a konfetti kilőve a setupra. Ennyi! 3000! Nem! Na jó, hát mi ez a Igen, egyébként ott robbantás? szoktam aludni nyáron, mert dögmelő. Guys! No way. Azt a rohadt. Nem süt be a konfetti. Nem süt be, hogy örülök.